Kiértékelte az elmúlt 2 évet Sós Zoltán polgármester. A városban számos fejlesztés történt, és annál is több van folyamatban. Ugyanakkor a legfontosabb, hogy elindult a regionális tömegközlekedés kialakítása. Sajtótájékoztatón vont mérleget az elmúlt 2 éves tevékenységéről Sós Zoltán Marosvásárhely polgármestere. Az elmúlt időszakban jelentősen fejlődött a tömegközlekedés. Új buszok érkeztek, változott a menetrend, de dolgoznak a buszmegállók felújításán is. Továbbá folyamatosan zajlik az utak felújítása, valamint megoldásokat keresnek, hogy megkönnyítsék a közlekedést a reggeli és délutáni zsúfolt órákban. Sós Zoltán híradónknak elmondta, 2 éve tudták, hogy rengeteg munka elé néznek, de céljuk továbbra is a város fejlesztése. És ami a legfontosabb, hogy elindult a regionális tömegközlekedés kialakítása, hiszen ez egy 20 éves adósság a megyének, városnak. Azt kiemeltem, hogy még ezelőtt pár évvel még a megye és a város folyamatosan perben állt a helyet, hogy együttműködjön. Nem is volt érdek az akkori városvezetés részéről, hogy fejlődjön ez a város és ez a megye, és ennek megfelelően végezték, illetve határozták meg a stratégiájukat. Most ez jelentősen változott. Továbbá 35 tömbház energiahatékonyságának növelését célzó projektet hagyott jóvá a helyi tanács, illetve 3 iskolaépület esetében megszavazták az energiahatékonyság javítását. Ugyanakkor az elmúlt 2 évben nem csak az iskolák, de az oktatás fejlesztésén is dolgoztak. A továbbiakban szeretnék, ha a közigazgatás hatékonysága tovább növekedne, fejlődne a művelődési élet, és az iskolai infrastruktúra, valamint minél több projekt bontakozna ki. Prioritásként kezelik az Egyesülés negyedben az új úthálózat kialakítását.